szülés kitüntetett jelen, ami magával hozza a múltat, és előrevetíti a jövőt. Volt egyszer egy nő, Márti. Már bő egy hete szülnie kellett volna, amikor hirtelen erős késztetést érzett arra, hogy hazalátogasson a szülőföldjére, pedig a 42. héten már nem szokás utazgatni. De neki nem volt maradása. Beültek hát az autójukba, és több mint 1000 kilométer döcögtek Erdélybe meg vissza. Végre megindult a szülés. Hosszú, nehéz, napokig tartó vajudás volt. Volt benne minden. Sírás, nevetés, izzadtság, legyezés, borogatás, masszírozás, ölelés, tánc, fájdalom. És egyszer a szülés megtorpant, pedig már csak egy hajszál hiányzott volna ahhoz, hogy a kisbaba elindulhasson kifelé. Már minden bábatrükköt bevetettünk, de a szülés nem haladt tovább. Jöttek a mély összehúzódások, a szívhangok jók voltak, de Márti egyre jobban fáradt. Már pont azt latolgattuk, hogy indulunk a kórházba, amikor Márti előkapott egy ilyen nagy faragott fadobozt, amit pár nappal azelőtt Erdélyből hozott. Kiborította a tartalmát a szoba közepére. Föld volt. Márti elkezdett a kiszórt erdélyi föld körül kerengeni, és ezt mormolta. Anyáim, nagyanyáim, segítsetek, anyáim, nagyanyáim, segítsetek, anyáim, nagyanyáim, segítsetek. És a kisbaba megszületett. Mit is kaptam én anyáimtól, nagyanyáimtól, és persze apáimtól, nagyapáimtól? Mintákat. Szokásaik, mondataik, viselkedésük formált engem. Formálta a gyerekkorom, tehát formálja a jelenemet. Sokáig hittem, hogy ez a gyerekként magamba szívott dolog, ezek a dolgok annyira mélyen, zsigeri szinten meghatároznak, hogy gyökeresen mozdítanom őket szinte lehetetlen. Sokat dolgoztam a saját mintáimmal, és pszichológusként sokak mintájával dolgozom. Mostanra átalakult bennem a kép. Most úgy látom a mintákat, mint színeket. Kaptam zöldet, kéket, sárgát, feketét, hupililát, és festhetek velük, amit csak akarok. Keverhetem őket, átszínezhetem őket, dönthetek róla, melyikkel mit csinálok. A mintáim lehetőségek, amiket használhatok. A szülés kitüntetett jelen, ami magával hozza a múltat és előrevetíti a jövőt. Ez a kitüntetett jelen fölérhet akár több év pszichoterápiájával. Éva több gyereket szült császármetszéssel, most pedig először otthon. Kétszintes lakásukban a lenti nappaliba a szülői háló mellé tervezte a szülését, oda volt minden kikészítve, ami a szüléshez kellhet. Például egy rágóka. Vajudás közben ugyanis sokaknak előjön a harapási kedvük, és jó, ha olyankor nem a saját kezüket harabdálják, mert nem érzik, hogy mekkorát harapnak, és akár kárt is tehetnek magukban. Mert a vajudás egyik hatalmas ajándéka a belső fájdalomcsillapító anyag, az endorfin. Olyan, mint a morfium. Erős fájdalomcsillapító, és mint a morfium megváltozott tudatállapotot is eredményez. A vajudó tehát igazi belső utazást tehet általa, és nem érzi úgy a fájdalmat. Éva a vajudásának egy pontján fölkívánkozott az emeletre, a gyerekszoba melletti iciri-piciri kis fürdőszobába, ahol a tikkasztó nyári éjszakán elképzelhetetlenül forró vizet kívánt, és azt, hogy mi négyen, kísérői, mind legyünk vele a gőzölgő 3 négyzetméteren. Órákig főttünk így. Aztán egyszer csak Éva, mint egy sellő, kiemelkedett a fürdőkádból, és a tervezett nappali helyett a gyerekszobában egy nagy kerek szőnyegre kucorodott, mégpedig embriópózban. Hirtelen harabdálni kezdte a kezét, amit én ugye nem hagyhatok, nehogy kárt tegyen magában.
Kivettem hát az ujját a szájából, és betettem a helyébe az enyémet, ameddig valaki leszaladt a kikészített rágókáért. Éva ott feküdt, kisbaba pózban, a szőnyegen, és harapás helyett szopni kezdte az ujjamat. Fantasztikus érzés volt. Így maradtunk jó darabig. Ő ringatta magát, én vele ringtam, a többiek meg körülvettek minket. Ha bármi hiánya lett volna Évának kisbaba korában, ebben a védő burokban, ebben a kitüntetett jelenben most egészen biztosan megkapta. Annyira jó téged hallgatni. Feltételezem, hogy köztetek is akad olyan, aki úgy gondolja, ahogy én is, hogy szerencsés vagyok, hogy egy ilyen ember lánya lehetek. És hogyha ezt a képet mutatom, most hányan gondoljátok, hogy szerencsés vagyok? Ez itt anyukám kéz- és lábbilincsben 2010-ben. Nagymamám 85 éves volt, amikor a lánya börtönbe került. Sokan kérdezték tőle, hogy bírod? Majd akkor sírok, ha vége lesz, felelte keményen. Ez az ő túlélő kulcsa. Nagyon régóta használta már ezt a kulcsot, hiszen már 3 hónapos korától túl kellett élnie, akkor öngyilkos lett az anyukája. 19 éves volt, amikor elhurcolták Bergen-Belsenbe, az odafele vezető úton meghalt a nagymamája, aki fölnevelte. Majd akkor sírok, ha vége lesz. Ezt tartotta életben akkor is, amikor nem volt remény a túlélésre, mikor hullottak mellőle a társai. Vagy amikor a láger felszabadítása után, a hazafele úton meghalt az apukája, az én dédnagypapám. Hál' Istennek bevált a nagymamám túlélő kulcsa, hazajött, és még ma is él. Kicsi koromban rengeteg időt töltöttem vele. Megtanított rá, hogy hogyan készítsem el a családi tortát, hogy hogyan kell ágyazni, vagy sztetoszkópot használni. Azt nem tanította, hogy hogyan éljek túl. Ezt szavak nélkül tanultam meg tőle. Amiket átélt, és ahogyan élt, átszivárgott a zsigereimbe. Így nekem sem jutott eszembe sírni, amikor hozták a börtönből a tárgyalásra az anyukámat, csontáoszva, lábbilincsben. A mi családunkban a nők évtizedek, talán évszázadok óta áldozatok voltak. Szenvedélyes nők, akik sokat szenvednek. Tehát megkaptam ezt a mintát, ezt a színt. Lehetek ennek áldozata, hiszen a magától szabadon áramló energiát a traumák megakasztják, gátakat öröklök, őseim sebeit gyógyítgatom. De engem most már az érdekel, hogy hogyan tudok használni, átfordítani, élvezni bármit is, amit kaptam. Sok-sok szint igen, viszont az áldozatiság színét nem szeretném továbbadni. 2 fölvonásban szültem 2 gyereket, plusz 1-et 9 éves korától neveltem. 3-an a 70-es, 2-en a 90-es években születtek. A 70-eseimet nem hordoztam, alig pár hónapig szoptattam, és minden olyat megcsináltam velük, amit a hajdani jónak hitt elvek diktáltak. Óramű szerinti szoptatás, sírni hagyás, ridegtartás, nehogy elkényeztessem őket. Egyikük sérvet is sírt magának, annyira nehezen tudta kivárni a 4 órákat, mire szopni kapott. Ők is, én is rengeteget szenvedtünk, rágondolni is rossz. A 90-eseket viszont a 70-esek orra előtt mertem fölszabadultan szeretni, úgy, ahogy jött. Minden hajdani elvet félredobva. Mertem várandósan, aztán szimultán, fejenként 4,5 évig igény szerint szoptatni, hordozni, bölcsődét kerülni, későn óvoda közelbe menni. A 70-eseimnek máig 11 gyerekük van, majdnem mind a tenyerembe született. Mindet hosszasan szoptatják, hordozzák, fölszabadultan szeretik. A jó hír, hogy nem azt vitték tovább, amit a hajdani jónak hitt elvek szerint műveltem szegényekkel, hanem azt, amit a későbbiekben láttak tőlem.
van hát lehetőség a változtatásra. Van bizony. Nagyon jól használható erre például az önismeret is. Amikor eljön hozzám valaki és megnyílik, megmutatja magát belülről, az olyan nekem, mintha egy kincses ládát tenne elém. Nem lényeges, hogy kékek, vagy zöldek, vagy pirosak a darabjai, minden pici részlet csodálatos. Ugyanígy, amikor megnyitom magamat mozgással, terápiával, vagy meditációval, mindig találok magamban valami új, valami izgalmas színt, és valami elmozdulási, változtatási lehetőséget. Beszélni róla most egy kicsit olyan, mintha egy torta ízét ecsetelném nektek lelkesen, helyette szívesen adnék belőle egy kóstolót, egy pici falatot, annak, aki kér. Úgyhogy akinek van kedve, az csukja be velem a szemét, és utazzunk 1-2 percig befele. Csukva van a szemem, ellazítom a vállamat, az arcizmaimat, és könnyedén, nyugodtan lélegzem. Be, ki. Keresek magamban egy mintát, valamit, ami a szüleimtől ívódott belém. Mondjuk egy visszatérő viselkedést, vagy egy átvett hangsúlyt, valamit, amit nem szeretnék már, vagy nem ott szeretném az életemben, ahol most van. Ha megtaláltam, amin változtatnék, társítok hozzá egy színt. Kék, sárga, piros, vagy valami más. Addig próbálkozom, amíg lesz színe. Most árnyalom, átfestem, keresek egy másik színt, egy olyat, ami erre átszínezve megváltozik, jobb érzés lesz, máshova kerül bennem. Addig színezem, míg megérzem a változást. Nézegetem az új színt, az új érzéseimet. Csak figyelem, érzem, átérzem. Visszajöhetek még hozzá, most ott hagyom. Kinyitom a szemem. Itt vagyunk újra. Sötét szürke az édesapám. Sokszínű tudós volt, és híresen jó előadó. És nagyon beteg. Betegségének utolsó időszakában a saját előadásai alatt elaludt. A tanítványai elnézően feszengtek. Arra gondoltam, ezt nem szabad megvárni majd. Előbb kell letenni a lantot. És itt a következő szín, legyen mézsárga. Az édesanyám, aki remek gyerekorvos volt. Még nyugdíjas korában is sokan jöttek hozzá. Egyszer meghallgatott egy gyereket, akiről a klinikai tünetek alapján azt hitte, hogy tüdőgyulladása van, de nem hallotta a tüdeje fölött a jellegzetes hangot. Erősen gyanakodott, és ezért elküldte röntgenre. A leleten édesanyám látta, hogy ez bizony valóban tüdőgyulladás. Nem felejtem el azt a mozdulatot, ahogy kivette a füléből a hallgatóját, és letette az asztalra. Ő így tette le a lantot.
Még gyerekem sem volt, amikor már vágytam arra, hogy legyen egy lányom és egy ugyanolyan szoknyánk. A lányom 5 éve megszületett, 3 éve pedig elkészült a vágyott szoknya, kiegészítve még egy darabbal, hogy anyukámmal is össze tudjunk öltözni. A szoknyáink olyanok, mint a minták. Egy anyagból készültünk, de a szabásunk különbözhet. Egyik mintámat, egyik színemet se adnám. Szeretem, hogy festhetem az életem ezekkel az árnyalatokkal. Nem mondom, hogy könnyű az út. Félelmek, könnyek, fájdalmak, dühök bányája az önismeret. De megéri. Fölemelő eljutni odáig, hogy a vállásokban van rózsaszín, hogy a börtönben ott a napsárga, és hogy a holokauszt nem csak fekete lehet. Nincs nagyobb szabadság, mint amikor belül magamban nagy a mozgásterem. 5 gyereket szültem. Tudom, hogy tud lenni teher, akár még csak a gondolata is annak, hogy mit adok át nekik. Mert hogy mintát adok a gyerekeimnek, akarva, akaratlan, ilyet, olyat, meg amolyat. De ha ott van az is, hogy bármelyik mintájukat megváltoztathatják, akkor adtam nekik egy univerzális boldogságkulcsot. Ezt a mintát pedig úgy tudom átadni, hogyha a saját szüleimtől, őseimtől kapott mintáimat formálom, alakítgatom. Nem vagyok áldozata a szüleimnek. Nem vagyok áldozata a mintáimnak. A mintáimat nem, de a mintáim sorsát már írhatom és átírhatom. Átszínezhetem én is. Köszönjük!